a családok és a falu közösségének életét változtatta meg egy lelkipásztor kezdeményezése. Szabó Mihály másfél éve szolgál a Bikali gyülekezetben. Ekkor kezdte el a zeneoktatást. A gyerekek vidámak, a szülők boldogak, és a vendégszereplésnek köszönhetően megnyílt előttük a világ. Magyar Bikarra látogatunk el, majd Szabó Mihály lelkipásztor lesz a vendégünk. Magyar Bikal Bánffy Hunyad közelében tőle északra fekvő település. A két helység szoros kapcsolatát az anyakönyvek is bizonyítják. Az alszegi kalotaszegi falu ma 400 magyar református lelket számlál. Buzgó hitüket bizonyítja az átlagon jóval felüli templom látogatottság, mindig gondos papjaik mellé álltak. A kultúrának is hagyománya volt, valamikor a 70-es, 80-as években virágzott a színjátszás, a zenélés és az éneklés, együtteseik országos ismertségre tettek szert. A falu látta el Bánffy Hunyadot zöldséggel, gyümölccsel, de a kilátástalanság hagyományt bontott. A munkahelyeket elveszítették, gyermeket sem szívesen vállaltak. Hol van már a régi bentlakásos iskola, ahova a környék falvaiból összehordták a diákokat, kérdeznénk. De a mai válasz mégis reménykeltő. Ha nem is az iskolába, de tanulni ma is elhozzák a környékbeliek a gyerekeket, sőt, még Bánffy Hunyadról is kijárnak Bikarra. Zenét tanulni. És bár ennek stílusa eltér a hagyományostól, a zene szeretete biztosan összefogja a közösséget. Szabó Mihály lelkipásztor másfél éve vezeti a gyülekezetet. Előbb a vallásórás gyerekekkel kezdett el foglalkozni, aztán kicsik-nagyok egyenként kapcsolódtak be a zeneoktatásba. Nekünk nincs lehetőségünk, ez így van. Hát városon 3-4 buszra felülnek, hogy órára járjanak, és nekünk ez igazi Istentől jött csoda, hogy megtanulnak a gyerekek. És nem tudják, mikor veszik hasznunkat az életük során. Hát Istvánka, ő a legkisebb basszusgitárosunk, és hát neki könnyebb lett volna, vagy volt a helyzete, mert az édesapja is gitározott, annak idején fiatal korában, és hát Istvánkában nagyon tisztelem azt, hogy azt hiszem, ő volt a legkeményebben kitartó az elvei mellett. Tiszteletes úr nekifogott, hogy foglalkozzon a gyerekekkel, úgy láttuk, hogy jóra viszi csak a zenével. És akkor kötöttek hozzá, és akkor elengedtük, hogy szerették is, vagy szeretik is. Jó a hangulat, mert barátok közt is így könnyebb a zenélés, az éneklés. Volt már fellépésetek, nem? Volt Szentkirályon, volt Hunyadon is, Bikalon is, Magyarországon is mentünk egy táborba, ott is zenéltünk majdnem minden nap. Nem csak a gitár tartom fontosnak, hanem úgy amúgy a zenei nevelést is, mert sokkal könnyebben meg tudnak nyilvánulni a gyerekek. Brigitta például neki fogott nemrégiben dalszövegeket írni, úgy, ahogy ő érezte, és próbálkozott, és kérdezgette, hogy ez így jó, rímel, nem rímel, mondja egy szót, ami erre rímel, és sokkal könnyebben ki tudja fejezni magát, és az érzéseit, és azt, amire vágyik. Összesen 31 gyerek gyűl össze hat csoportra osztva. Ma már a szomszédos településekről is átjárnak. Így tágabb közösségben gondolkodva hat település gyerekei zenélnek együtt.
Az első hónapok a kotta olvasással telnek, aztán választanak hangszereket, a legkisebbek a furuját, később a pengetős hangszereket, gitárt, basszusgitárt, mandolint, de az orgonát is kipróbálják. A hangszereket nehezen szerezték be, a családok komoly áldozatot hoztak, de fontosnak tartják a zene szeretetét. Lábunkkal vagy a fejünkkel valahogy üssük a tartust, jó? Furuljával akkor lehet így, hogy jobbra, és balra, és jobbra, hogy ne fejjetek össze. Arra ügyeljük, hogy egyszerre pengessünk, jó? Mert másképpen szét fog folyni, mint a habos korszak. Hát az elején mindenki csodálkozott, hogy mi lesz ebből. És az elején voltak még nagyobb gyerekek. Tehát ilyen 17-20 év körül gyerekek, akik próbálkoztak, próbálgatták. Aztán nekik a kitartása volt a gond. És akkor voltak a kisebbek. Viszont az elején az volt, hogy egy jó közösségformáló eszköz. Ez a zeneóra, meg a zenetanulás. Most már ott vannak, hogy büszkék. Büszkék a gyermekek is magukra, arra, hogy hát beszélnek a szomszéd településeken, iskolában ezekről a gyerekekről, és több helyen volt, felléptünk, és hallották, és csodálkoztak, és gratuláltak neki, és ez egy óriási büszkeség a gyerekek számára. Egyfelől, másfelől a családok számára is. Az unokát hozza ide. Az unokát hozom, igen, Banki Hunyadón. Már szerdánként, mert a nagy csoporttal jár, szerdán van a nagyoknak, a kicsiknek, kedden. Tudom, 6-kor jövünk, aztán 8-kor megyünk haza. Ez csak egy áldozat, hogy elhozza idáig. Hát, megéri? Kijövök a kisebbik unokáért egyúttal, azt is látom. Meg kijövök én gyalog is, csak már, hogyha rövid az idő, akkor már kocsival jövünk. Így kisétálok, mert időnk van. És honnan lett a gitár a gyereknek? Hát tavaly karácsony, már tavaly előtt karácsonyban, hogy a tiszteletes úr mondta, hogy akinek van egy kis tehetsége, akkor ha a szülők tudnak, na mi meg szerettük volna, és aztán az angyal hozta tavaly előtt. Hát azért éri meg, mert szeretnék megtanulni gitározni nagyon. De már jól tudsz. Hát... Hány éve gitározol? Olyan októberben egy éve. És otthon szoktál gyakorolni? Igen, apukám klarinétozik, és vele szoktam gyakorolni. Azt mondjam, ez nagyon szép családi program. Nagymamám itt Bikon született, és azért akartam, és azért választottam Bikot. És a gitárt kivette neked honnan? Apukám vette, azt nem tudom, hogy honnan. Ja. Hazajöttem iskolából, és megláttam. Születésnapi ajándékom lett volna, csak hamarabb ideadták nekem. Nagyon megtetszett nekem ez a hangszer. Már több ilyen bálagban is láttam, hogy zongoráznak, és nagyon megtetszett a szintetizátor, és úgy döntöttem, hogy megpróbálok rajta tanulni. És most sikerült valamennyire, de még nagyon sok tanulni való van rajta. És, ha lenne három kívánságod? Három kívánság? Mit kívánnék? Hát... még én sem tudom. Hát, hogy ez a csapat legyen egy nagyon híres zenecsapat, amik próbálunk jobb, minél jobbak lenni, és ennyi. Én szerintem ennyi kívánságban lenne. Minden kezdet nehéz. Tehát, ha valamit létre akarsz hozni, akár egy zenekart, akár valamire akarod tanítani a közösséget, akkor vagy felvállod azt, hogy dolgozol, és valamikor csak lesz eredmény, tartom munkának előbb-utóbb csak van eredménye. Máshol is megpróbálták, én nem fehér rulló vagyok, tehát vannak még kollégák, ahol együtt még jártunk és filmeztünk, és rengeteg munkával jár persze. Itt a kérdés az, hogy felvállalod, teszel valamit a közösségért, próbálod kicsit felemelni azt a közösséget, próbálod élhetővé tenni azt a közösséget. És a családokat?
a családokat, igen. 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 Szeretettel köszöntöm Szabó Mihály lelki pásztort, akiről azért szeretném elmondani, hogy bizonyos formában munkatársunk is, hiszen nagyon sok egyházi műsornak volt a szakmai tanácsadója, filmezésekre is elkísért bennünket. Nos, egyházi sajtósként jól ismerted az egyházkerületet, és akkor kértél egy parókiát, azaz megválasztottak. Milyen volt, hát volt összehasonlítási alapod, milyennek tűnt első látása, vagy mi volt az első benyomás, amikor Magyar Bikarra kerültél? Békesség Istentől, szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Hát 2001-től 2011-ig egy egyházkerület sajtószáján dolgoztam, és az utóbbi években, tehát utolsó 3-4 év, az többek között arról is szólt, hogy szociológiai jellemzéseket végeztem az egyházi adatokból, és hát ott a legtöbb elemzésből az derült ki, hogy 400 lélek alatt gondok vannak a kis gyülekezetekben, anyagi gondok vannak, és amikor kikerültem a Magyar Bikarra 2011-ben, akkor minden eddigi számításaimat, meg eddigi elemzéseimet felrúgta ez a közösség, ugyanis ez a közösség élni akar. És hozzátartozik az is, hogy a galotaszegi gyülekezetek messze felülmúlják az erdélyi átlag gyülekezetet a templomlátogatás tekintetében, közösségi munkák tekintetében, hagyományosabb gyülekezetek jobban ragaszkodnak a múltjukhoz, egyházukhoz, hagyományaikhoz. És az igazság az, hogy egy nagyon kellemes életút kezdődött el most számunkra is. Sok minden megváltozott az életünkben, kisbabánk is van, és amint látták, most már ott vagyunk, hogy 31 gyereket tanítunk zenélni Magyar Bikaron. Igazából 16-17 gyerek az, aki Magyar Bikarról tanul zenélni, és a többiek pedig a környező településekről. És ez a szám, ez folyamatosan nő. Tehát akkor te úgy láttad, amikor oda kerültél, hogy itt kell valami, ami még jobban, vagy összefogja a közösséget? Még jobban kellett összefogni, vagy fel kellett építeni? Abban a szerencsés helyzetben voltam és vagyok, hogy a nagyon jó elődeim voltak. Tehát az előttem levő lelkipásztorok gyönyörű munkát végeztek. És igazából azt a munkát folytattuk. Ezt azért más kevesen formában. Mondják el ilyen formában, egyezünk. Tehát egy más formát találtam, egy más közösség építő vagy közösség erősítő formát találtam, ez a zenélés. Ez a zenél. Nem nulláról kellett kezdeni, ugyanis hogyha mélyebb rásunk a gyülekezet életében, a közösség életében, akkor találunk olyan elemeket, amelyek magában hordozták a közös éneklést, a közös zenést, a közös szereplést. A 80-es években egy olyan színjátszó csoport volt Magyar Bikaron, aki az akkori időknek megfelelő fórumokon, meg versenyeken országos szinteket tudtak megnyerni. Több zenekar is volt Magyar Bikaron. Na most jöttek a 90-es évek, amik teljesen kiürítették ezeket a közösségi formákat, közösségi tevékenységeket, felszámolódtak vagy feloszlottak a zenekarok, megszűnt a színjátszó csoport. Viszont ezekre a régi emlékekre és tehetségekre lehetett építeni, amelyeket a gyerekek persze a családból hoztak. Tehát itt beszélgettünk olyan gyerekkel, hogy elmondta, hogy az édesapja és zenész volt, tehát hogy a családban is, vagy nagyszülők. Amíg néztük a bejátszást, addig megsugtad nekem, hogy még egy gyerek jött,
a tegnapi zeneórára egy új gyerek, és van még 4 jelentkező. És 7 falu, azt ne felejtsük el. És akkor meddig fogod ezt fejleszteni? Nem tudom, éppen a napokban gondolkodtam el azon, hogy ezt már mindjárt nem bírom fizikailag. Addig, amíg kevesen voltak, amíg olyan 15-20-as létszámban voltunk, addig még úgy át lehetett fogni a csapatot. Most már elosztottam két fele, tehát kedd délutánnak a kicsik és a kezdők, tehát az 1-4 osztályosok és a kezdők, és akkor szerda délután vannak a nagyok és a haladók. De most már egy-egy, a kettőosztott csapat is kezd akkor lenni, hogy azon gondolkom, hogy még tovább kell osszam őket, vagy korosztályunként egy-egy zenekart alapítsak velük, mert most már annyi, tehát minden hangszerből annyi van, hogy simán lehetne 3 zenekart alapítani ezekből a gyerekekből. Hangszerek, apropó. Bizonyára, hogy ez egy erőfeszítést jelentett a családok számára, kiskeresetű családokról beszélünk, hogy megvásároljanak egy hangszert, főleg egy basszusgitár. Tehát az sok pénzbe kerül. Én tavaly tavasszal döbbentem le nagyon, amikor a szociológia tanszék diákjaival végeztünk egy felmérést a faluban. Többek között rákérdeztünk az anyagi háttérre is, és a családok átlag jövedelme az országos minimálbér alatt van. Na most egy olyan környezetben, ahol a családnak átlagban 500 lej vagy az alatt van a jövedelme, ami igazából a megélhetés szinten is probléma, akkor ezek a családok vásárolták meg a gyermekeiknek a hangszereket. Na most egy dobozos gitár az 250 lejnél kezdődik, el egészen 500 lejig, vagy akár drágábbak az elektroakusztikus gitárok, amikből van néhány a zenekarban. Akkor egy elektromos gitárszett az megint 700 lej körül volt, vagy basszus gitárszett még nagyobb összeg, azt hiszem 800 amennyi. Egy elektromos orgona húzattal, állvánnyal az mindjárt súrolja az 1000 lejt. És mégis a családok meghozták, igen, ezt az áldozatot. Az igazság az, hogy az első fél évben, tehát Mikulás karácsony környékére, ha jól emlékszem, akkor a társaság felének volt hangszere, és most másfél évvel elteltével szint, hát azt hiszem, most már mindenkinek van hangszere. Egy-két gyerek van, aki kölcsön hangszere játszik. Óriási anyagi áldozat volt ez a családok részéről, amit igazából értékelni kell. Ki állt mellétek, ki támogatott? Hát azért hangfalakra is szükség volt, tehát más felszerelésre is. Igen, hát az első hónapokban nem volt ilyen gondunk, mert első hónapokban elméletet tanultunk. Amikor kézbe vettük a hangszereket, hát szeptember végén, október elején kezdtük el 2011-ben a zenetanulást, és karácsony előtt vettük elő a hangszereket, addig megtanultuk a kotát olvasni, és hangokat a hangszereken. Akkor jött a gond, hogy van néhány elektromos hangszer, nekem volt egy 50 wattos kicsi gitárral, és majd 2 hangszerbe tudtam kötni, és azzal lejárt az erősítés. És akkor az idegen gyerekek, idegen, tehát nem bikali gyerekek szülei támogattak meg abban, hogy vettünk egy keverőasztalt, egy 16 sávos keverőasztalt, és akkor oda be tudtunk kötni lazán minden létező elektromos hangszert. Most ott vagyunk, hogy a 16 sáv tele van, ha még jön egy elektromos hangszer, akkor már nincs hova bekötni. Egyfelől a szülők, másfelől a polgármester úr látogatott meg bennünket tavasszal. Egyszer csak azt láttam, hogy az ablakban megjelenik a polgármester úr, és hát ledöbbent, amikor látta, hogy tele van a terem gyerekekkel és zenélnek, és akkor azt mondta, hogy amint csak megtámogat bennünket, megkérdezte, mire van szükség, mondtam, hogy itt van, látja a polgármester úr, egy csomó hangszer, nincs erősítés. Jó, mennyi kell, ennyi. És kiutalta? Igen, november végén kiutalta azt az összeget, és Mikulásra meg tudtuk rendelni a gyerekeknek az erősítőrendszert. Hát, hogy fogalmunk legyen róla, egy 5000 lejes beruházás volt, 1400 wattos aktív mély erősítő a basszusoknak, és 2450 wattos aktív hangfal állványokkal, kábelekkel, ezek drága dolgok, tehát ezt már saját erőben nem tudtuk volna. Na most megint egy szerencsés helyzet az, hogy van egy nagy testvérgyülekezetünk, és onnan kaptunk 2 nagyon szuper szintetizátort, ami megint... Ez Magyarországról. Kecskemétről, igen. Ez meghaladja azt a támogatást, amit összesen tudtunk szerezni, polgármesteri hivataltól, szülőktől, kommunitás is besegített egy 1000 lejjel. Egy percünk van még, tervek, jövőkép. Tervek ezt tovább vinni, ezt a zeneoktatást,
És én remélem, hogy ezekből a gyerekekből most már létre tudok hozni 2-3 zenekart, amivel meg lehet jelenni a világ előtt. Én nagyon sok sikert kívánok, és köszönöm Szabó Mihály lelkipásztornak, hogy velünk volt, és akkor várjuk a meghívót egy koncertre, vagy egy fellépésre. Biztos, biztos lesz ilyen alkalom, nyárára szeretnénk egy zenetábort szervezni gyerekeknek. Oda szeretettel látjuk és hívjuk a Kolozsvár TV-t. Köszönöm szépen. Amint az a beszélgetésünkből is kiderült, Magyar Bikalon komoly hagyományai voltak a színjátszásnak, a táncnak, a zenének. Hajdan országos helyezéseket értek el a versenyeken. Egy 1981-ben a bikali színjátszókról készült riport részletét láthatjuk az adásunk utolsó perceiben. Én köszönöm figyelmüket, holnap is lesz erdélyi figyelő. Orbán Katalin kolléganőnk várja önöket a képernyők elé. A viszontlátásra! Képekben mutatom, jól megnézhetik ezt. Régi fazakasság, több mint 100 esztendős, a szűztes, várottas, mindenütt ismerős. A sok szép régi ház, hát még a gúnyáig, nagy-nagy szeretettel még most is viselik. A környéken volt vári, híres a sebesi, de a vidék azért Hunyadot tiszteli. Kösz hírejtejtetik! Kezdődik a híres, nevezetes Hunyadi vásár! Ide jöjjön mindenki! Asszony, ember, kicsi, nagy, leány, legény, menyecske meg öreg asszony, szivapásztor meg szakácsné! Ki ne maradjon a környékre, egy teremtett élegső! Király kisasszony, a király neki adja az egész királyságát,
a fele lányát! Akarom mondani az egész lányát! Jöttek a kérők, de a király kisasszony csak sír, sír, meg unatkozott. Lakott a faluban egy szegény árva fiú. Úgy hívták, hogy Árva Pisti. Libapásztorkodással kereste a kenyerit. Egyszer kihajtotta a libáit a rétre. Thank you.
Ha, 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 ha